A nemzeti színű szalag átvágásával hivatalosan is átadták Máté Szalka új inkubátorházát a város ipari parkjában. Az épület ugyan már körülbelül 2 éve elkészült, a koronavírus járvány miatt annak hivatalos avató ünnepségére csak most került sor. Hanusi Péter polgármester az eseményen elmondta, a több mint 1000 négyzetméteres csarnok eddig sem volt kihasználatlan. A városba betelepült egészségipari vállalkozás bérelte azt, most pedig újabb befektetők jelentkezését várják. Szinte alig vonult le a kivitelező, még a műszaki ellenőrzés javában zajlott. Amikor egy új iparág képviselője, az egészségipar képviselője jelent meg Máté Szalkán azzal, hogy ő nagyon nagy értékű gépeket szeretne Máté Szalkán elhelyezni, ezzel együtt a saját maga gyár egységét felépíteni. Tehát, hogyha mi ezt a lehetőséget nem tudjuk azonnal a rendelkezésére bocsátani, akkor kizárt dolog, hogy ez az új iparág Máté Szalkán települt volna meg. Ezután alig kivárva a használatba vételi engedély megszületését be is költözött ez a bizonyos cég, és másfél évig bérelték, ameddig nyilván a saját gyártóüzemek el nem készült teljesen. Most az elmúlt hónapokban üresen áll az inkubátorház, amellett, hogy folyamatosan vannak tárgyalások, érdeklődő beruházók. A beruházás összértéke meghaladta 250 millió forintot, a támogatást pedig a terület és településfejlesztési programban nyerte el Máté Szalka önkormányzata. Sesztár Kockára vármegyei közgyűlés elnöke hangsúlyozta, a foglalkoztatás további növeléséhez 2 lényeges dolog szükséges: a Máté Szalkaihoz hasonló beruházások és a foglalkoztatási paktumok hatékony megvalósítása. Hozzátette, az idén indult Paktum Pluszban már nem elsősorban a munkanélküliségre, hanem a munkaerő hiányra kell megoldást találniuk. A következő 7 évben ezért elsősorban már képzési programokat, átképzési programokat, felelősségképzési programokat igyekszünk támogatni, míg az előző 7 évben, amit most zárunk, olyan fajta támogatási eszközökkel értünk, amelyek ösztönözték a vállalkozásokat arra, hogy munkanélküléket vegyenek fel. Úgy látom, hogy a vállalkozások igénye is elsősorban most már arra irányulnak, hogy meg kell szakképzett munkaerő legyen. És ők megfizettek ennek a munkaerőnek az árát, a piaci árát, ami itt Magyarországon elérhető és megfizethető. Nagyon fontos ugyanakkor az ilyenfajta infrastruktúrális létesítmények átadása, üzembehelyezése, amit most itt megtettünk Máté Szalkán is. És hát örömmel mondhatom, hogy ez már működik egy ideje, csak a Covid miatt nem volt lehetőség ezt ünnepélyesen birtokba venni. Mivel a két program összefügg, ezért azt találtuk polgármester úrra, hogy ezt is a nagy közönség számára elérhetővé tegyük, bemutatjuk itt a cégvezetőknek, a Máté Szalkai közönségnek, a médiának, hogy van egy újabb ipari infrastruktúra itt Máté Szalkán. A foglalkoztatási paktum eddigi eredményeiről, valamint a Paktum Plusz nyújtotta lehetőségekről az átadó ünnepséget követően lakossági fórumon tájékoztatták a Máté Szalkaiakat.